Adja írásba, hogy cigómentes zárkát kapok! Nem én vagyok a kis Mauri, hogy majmokkal rohadjak együtt! Ne uráljam, hogy szétnosztom a cigónak a fejét! A parancsnok szarik a kopasz fejedre, kisfiam. Akkor meg szarika a cigónak az életére is! Én nem tudom, melyik öltönyös marha törölte el a halálbüntetés, de én fellógatnám. Az összes ilyen szarházival együtt. Jó, 10 percet kap a buzerás parancsnok, hogy ide jöjjön! Na ide figyelj, kopasz. A parancsnok hajnalban disznóvágásra megy, és engem basz meg, ha most fölkeltem. Akkor jól, mert itt is disznóvágás lesz! Gyere, beszélgessünk. Még 9 perc! Aztán Bemegyek. Te figyelsz a résen át, és amikor szólok, te is bejössz. Összeraksz egy szeduxenes fecskendőt, és azonnal leszetálod, ha elejtette azt a botot. Még nincs itt a parancsnok! A doktorok se baszakodtak rajta! Mondom, hogy nincs alkú! Isznél vagy bajtás? Mi a faszt akarsz? Takarodjál már innen el! Mondtam, hogy nincsen alkú! Nem érted, takarodjál innen el, vagy szétbaszom a fejét! Megmondtam, hogy nincs alkú! Ledobom magam ide, jó? Nincs aranyered ettől a széktől? Nincs! Egy lyukos fogam van. Aja, szedd már ki ezt a gecit a nyakamból. A kollégák majd ellátják. Én ezt a férget akarom megölni. Nem takarsz a kurványába innen! A parancsnokot csak a disznóvágás érdekli, szarik a fejedre. Én tudok neked segíteni. Azt pofázol. Hogyha te megölöd ezt itt, akkor ennek vége. Ennek én és a többi fehér testvér nagyon fog örülni. Viszont te életed végéig itt rohadsz a többi góman közt. Figyelj, én úgy szoktam ezeket kinyírni, hogy senki ne tudjon róla. Értek el hogyan? Milán, gyere be! Bemutatom a fehér testvéremet. Ő most megcsinálja a tűt, amivel kiírtjuk ezt a férget. Mutasd a fecskendőt! A kolléga, a fehér testvérem. Most káliumot szív fel a fecskendőbe. Káli. Egy ilyen 70 kilós görény féreg kiirtására elég egyetlen gram. Másodpercek alatt hat. És nem lehet kimutatni. Viszont az a helyzet, hogy ezt csak a mentőben csinálhatjuk, úgyhogy azt szeretném kérni, hogy most dobd el a botot, engedd, hogy ellássanak a kollégák, mi meg elviszük innen ezt a férget. Nem basztok át. Miért basznánk? Ugyanolyan fehér a bőrünk, mint a tied. Te mész a kórházba, a Gómez meg a tepsibe. Tesók vagytok. Szebb jövőt. Szebb jövőt. Néma, ne ki!